Hölgyeim és Uraim, kérem álljanak föl és hallgassuk meg a két ország himnuszát. Ladies and gentlemen, please stand up and listen to the national anthems.
Igen, igen, az kezdő. Yes, please! We are hot!
Ez a
A mérkőzés 21. percében sárga lapot kapott a szlovák csapat 6-os számú játékosa Alex Dionis. Yellow card for number 6, Alex Dionis. Come on!
Hogyha megpasszolod egy körben, 20-ig, ne gyere ide volna!
Yeah!
Magyarország, Szlovákia 0-0. A két csapat ugye két napja is játszott egymással egy találkozót, azt a mérkőzés szerintem rendezték, hogy Szlovákia győzött 1-0-ra. A srácok egyébként a szeptemberi Európa-bajnoki selejtezőkre készülnek, Velezben rendezik majd az első selejtezőkört, amely után jön majd az elitkör, és onnan kvalifikálják magukat a csapatok a 2023-as máltai U19-es Európa-bajnokságra. A szeptemberi megméretetésen egyébként a házigazda Velez mellett Írország, valamint Gibraltár lesz majd a miénk ellenfele, és a négy fős csoportból két csapat fog tovább jutni.
mindkét oldalon cserélnek a szövetségi edzők, a magyar U19-es válogatottba kettessel Bodnár Gergő állt be. Substitution for Hungary, number 2, Bodnár Gergő entered the field. A másik oldalon, a szlovák csapatban pedig három csere, érkezett a kapuba Maximilian Repo, a mezőnybe pedig Samuel Jaborcsek, valamint Gabriel Demian állt be. Three substitution for Slovakia, number 12, Maximilian Repo, number 9, Samuel Jaborcsek, and number 14, Gabriel Demian enters the field. Number 16, Tapcsonákos.
a 60. percben kettő cserje Szélesi Zoltán, bejött 10-esre Abner Dávid, 16-ossal pedig a gólszerző Tarcson Ákos a pályáról, 19-esre Ulbert Renátó és 23-ossal Huber Zsombor állt be. Two substitution for Hungary, number 19, Ulbert Renátó and number 23, Huber Zsombor and just a few. Thank you.
Oh,
A 71. percben egy óriási szóló után a cserekként beálló 23-as leszálló viselő Gruber Zsombor volt eredményes, ezzel a magyar 19-es válogatott már 2-0-ra vezet Szlovákia ellen. Goal for Hungary, number 23, Gruber Zsombor. Thank you.
megint egy szenzációs alakítás, megint Gruber Zsobortól, aki a második gólját szerzi a mérkőzésen, ezzel Magyarország-Szlovákia 3-0. Goal for Hungary, number 23, Gruber Zsobort. Thank you.
A 89. percben kettő cserege Szélesi Zoltán, az U19-es hallgatott szövetségi edzője. Nagy Zoltán helyére érkezik 20-assal Panós Levente. És PA 15-össel Szécsi Patrik is, ő Vajda Botondot váltja. 20 situation for Hungary, number 15 Szécsi Patrik, and number 20 Panós Levente entered. Szorítsanak továbbra is a srácoknak, a viszontlátásra, a viszonthallásra.